Tisztelt Országgyűlés! Gréci Zsolt képviselő úr a DK képviselője. Kérdést kíván feltenni a miniszterelnökséget vezető miniszterhez. Miért bünteti Hódmezővásárhelyet a kormány címmel? Gréci Zsolt képviselő úré, a szó, parancsoljon. Köszönöm, elnök úr, tisztelt ház, tisztelt államtitkár úr! Magyarországnak az az érdeke, hogy jövőre az önkormányzati választáson minél több olyan település legyen, ahol demokraták vezetik a várost, a falut, az adott települést, és nem olyanok, akik lopják az emberek pénzét, és nem olyanok, akik csak a saját zsebük hasznára dolgoznak. Ezért aztán különösen oda kell figyelni minden olyan településre, ahol az utóbbi időben mondjuk változás indulhatott, és hogy mi erre a Fidesz, a hatalom reakciója. Ezért aztán különösen érdekes volt, ami Hódmezővásárhelyen történt. Márki-Zay Péter győzelme óta az aljegyző nyílt politikai állásfoglalást tett a megválasztott polgármesterrel szemben. A Márki-Zay által válaszul menesztelt aljegyzőt a kormány azonnal kinevezte a járási kormányhivatal élére, ahol számos kellemetlen percet okozhat majd a polgármesternek. A testület ezen kívül, a fideszes többség, 900 millió forintot csoportosított át a költségvetésben a belterületi utak felújítására, korán abban, amíg 16 éven keresztül ott Lázár János volt a polgármester, a belterületi utak nem voltak ennyire fontosak. Ezután pedig megvonta a polgármesteri hivatal fideszes többsége Márki-Zay Pétertől azt a lehetőséget, hogy 100 millió forintos átcsoportosítási jogcíme legyen, és ezügyben szabadon cselekedhessen. Azt szeretném kérdezni, hogy kell-e arra számítani a magyar önkormányzatoknak, főleg az önkormányzati választások közelettével, hogy korábban már történt ilyesmi, hogy egyszer csak mondjuk nem égnek a lámpák az utcákon, utána nem szállítják el a szemetet, tehát hogy az lesz-e a vége ennek, hogy kiszárítják, kivéreztetik azokat az önkormányzatokat, ahol ellenzéki polgármester van, erre kell-e készülni az önkormányzati választás előtt a magyaroknak, akik remélhetőleg jövőre megbontják a Fidesznek a jelenlegi hatalmát. Köszönöm. Köszönöm szépen, képviselő úr. Képviselő elhangzott kérdésére a választ Orbán Balázs András államtitkár úr fogja megadni, parancsoljon, államtitkár úr, öné a szó. Levezető elnök úr, tisztelt országgyűlés képviselő úr, köszönöm szépen a szót. Először is szeretném egyértelművé tenni, hogy Hódmezővásárhely város ugyanúgy nyertes a kormánypolitikájának, mint valamennyi magyar település és a településen élők. A miniszterelnökség ebben élen jár, ezért született külön szervezeti egységként Budapestért és agglomerációért felelős államtitkárság, ezért került ide a Modern Városok program, és ezért indítjuk el a Modern Falvak programot is. Hódmezővásárhely esetében a sikeres együttműködés az a kormány, a térségi országgyűlési képviselő és az előző városvezetés munkájának eredményeképpen az alábbiakat jelentette a városnak. 22,5 milliárdos adósság átvállalása, amit a korábbi rossz önkormányzati finanszírozási rendszer okozott. Új kötött pályás közlekedés Hódmezővásárhely és Szeged között, városipari park fejlesztése, bővítése, agrár szakképzés erősítése, naperőműpark létesítése, külterületi kerékpárutak építése, könyvtár és tudásközpont létrehozása, és ezen túlmenően természetesen itt is eredmény a város stabil költségvetése, a helyi gazdaság növekedése, a munkanélküliség csökkenése és a közbiztonság erősödése. A kormány, a térség országgyűlési képviselője és az előző városvezetés, tehát ilyen értelemben objektív kritérium számok alapján már bizonyított a választók, új városvezetőt választottak, természetesen minden joguk megvan, és a kormány nyitott az együttműködésre. Ugyanakkor elég riasztó, hogy a városvezető azóta baloldali városvezetőkkel szövetkezett, Budapesten kormányellenes tüntetést vezetett, ahol a választások legitimitását abszurd módon megkérdőjelezték, és jelen pillanatban a demokratikus koalíció régen az országos politikai ügyet próbál saját érdekében kreálni egy helyi ügyből. Ez ügyben megütközésemet kell önnek kifejezni, és kívánjuk, hogy a jövőben is legyen olyan sikeres, a városnak olyan sikeres politikusa, mint a korábbi városvezetés és a térségért dolgozók. A kormány ehhez jó munkát kíván a polgármester úrnak. Köszönöm szépen a szót. Köszönöm szépen, államtitkár úr. Tisztelt országgyűlés!